Oké, lányok, itt a vége. Ez már a vég. Ilyen diákoknak nem kéne az iskolában tanulnia. Máj tanár, adjon még egy utolsó esélyt. Lányok, nem bírok bármit megbocsátani. Betárdák a mosdóban. Összefirkált falak. Mindenféle baromság, de a teszthamisítást az nem. Soha. Kérjük, Mike tanár úr. Jó napot, Mike tanár úr. Jó napot, Mike tanár úr. Jó napot. Jó napot. Jó napot, Mike tanár úr. Ó, miért ilyen idegesek a békák? Csináltak valamit? Üdv, emberek. Nézzétek meg, mi történik azokkal, akik tesztet hamisítanak. Mike tanár úr, elnézést, leülhetünk. Soha többet nem fogunk késni. Lányok, persze, hogy nem. Mivel kivagytok rúgva. Ez az utolsó órátok. Nem, Mike tanár úr, ez nem lehet igaz. Muszáj mindenkinek megbocsátani, és nekünk is. Hát igen, piszkáltuk az asztalát, és teszteket hamisítottunk. 1000 diák csinált már ilyet. Igen, békák, itt a vége. Megérdemlik, dobjuk ki őket a suliból. Na, Asztya, ne legyél ilyen komoly. Nézd, milyen szomorúak. Oké, lányok, nincs olyan diák az iskolában, akik a tanárok asztalát piszkálhatják. Ti leülhettek, Blondi, te meg menj a saját osztályodba. Mike tanár úr, ez nem vicc. A békák tényleg ki vannak rúgva. Ez nagyon menő. Még egy csapat elhagyja az iskolát. Jó lenne, ha Nyuszi csapatot is kirúgnák, és akkor az iskola tökéletes lenne. Mike tanár úr, ez azt jelenti, hogy még valaki használhatja a szekrényemet, de ott van a kedvenc matricám. Miért ragasztottam oda? Miért tettem ilyet? Igen, és ürítsétek ki a szekrényeteket. És te, Blondi, vedd le azt a matricát. Mike tanár úr, nem gondoltam volna ezt önről. Ice, oszd ki. A mai témánk a jéghegyek lesznek. Na, Asztya, hallottad, hogy mi a mai téma? A jéghegyek. Hát és? A nagytatámat a jéghegynek hívták a suliban. Engem is róla neveztek el, Ice-nak. Mi? Ha megszületik a lányunk, akkor őt jegeskének hívjuk majd. Figyelj, Ice, menj és add át a füzetet, te vagy a jegecske. Patrik, te mit tudsz a jéghegyekről? Mike tanár úr, az egy nagy szikla jégből. Így van, Patrik. Diana, és te mit tudsz a jéghegyekről? Mike tanár úr, a jéghegyek általában az északi sarkon találhatók, az óceánban. Békák, nyugodjatok meg, ha továbbra is így viselkedtek, míg az óra előtt is ki lesztek rúgva. És ez boldoggá tesz titeket? Örültök, hogy ki leszünk rúgva? Ne gondoljátok, hogy csak úgy elmegyünk, a békák sosem adják fel. Tomi, miért alakulnak ki a jéghegyek? Nem tudom, mit, de fontos. Te most mész, és leveszed a matricát a szekrényedről. Mike tanár úr, talán ez a globális felmelegedés miatt történik. Bravo, Tomi, legalább tudsz valamit a kosárlabdán kívül. Mike tanár úr, az ön asztala is olyan, mint egy jéghegy. A tetején füzetek, mélyén pedig érdekes dolgok vannak. Miről beszélsz? Mit mondtál? Ennyi volt. Ez az utolsó csepp a pohárban. Gyorsan menj és vedd le azt a matricát a szekrényről. Ledöbbentem, békák. Olyan arrogánsak vagytok. Számotokra, békák, véget értek az órák ebben az iskolában. Meglátjuk, Mike tanár úr. Zsófi, velem jössz? Persze, hogy veled. Menjetek, jól fog jönni egy extra szekrény. Hoppá, az asztal szabad. Diana? Dima, nem kell húznod a hajamat, nem vagyunk elsősök. Dima, miért hagytál magamra az asztalnál? Kostya, Diana asztalához ültem. Hé, Dima, mindjárt ide hívom Smiley-kot. Hé, kölyök, nem félek a tesótól, azt csinálok a teremben, amit akarok. Diana! Dima, még egyszer, és hívom Zöldikét. Oké, nem kell többet mondani. Karina, siess! Még egy perc a szünet előtt. Jaj, Zöldike, félek! Valaki jöhet most, gyerünk! Jaj, ne! Vagyunk. Nem bírunk kimenni! Tudjátok mit? A békák ki vannak rúgva a suliból. Mi van? Mi? Jana, el kell mondjak valamit! Menj csak! Mi? Tolvajok! Tolvajok a kávézóban! Mi nem vagyunk tolvajok. Mindjárt kifizetünk mindent. Hívjátok ide a focistákat. Kérlek. Aha, szóval amíg én tanulok, ti loptok? Hadd nézem, hogy mit csináltatok itt. Rulacskák, édesség, csokoládé. És ezt ki fogja mind kifizetni, ha? Kosarazók, kérlek, hívjátok ide a focistákat. Nézzétek, mi otthon felejtettük a pénzt. Na, végre el lettek kapva. Lányok, nem éri meg. Diétára van szükségetek. Szia, Smiley. Szia. Lányok, mit csináltok már megint? Vigyázzatok, úgy jártok, mint a békák. Mi történt a békákkal? Srácok, képzeljétek, Mike tanár úr kirúgta a békákat. Igen, tudjátok, mit csináltak? Teszteket hamisítottak.
Wow. És igen, képzeljétek, nem tudom, hogy volt bátorságuk Mike tanár úr cuccai között kutatni. Nem vagyok meglepve, rég ki kellett volna őket rúgni. Ez mind 5000-be kerül. Adjátok a pénzt, máskülönben hívom Mike tanár urat, vagy az igazgatót. Kérlek, valaki hívja ide a focistákat. Lányok, hívjátok ide a focistákat, talán majd ők segítenek. Napa, hívd őket. Béri, hívd te. Nyugodjatok meg, megyek és szólok nekik. És mondd meg, hogy hozzák magukkal a pénzüket. Lányok, mondjátok, hogy szégyellitek magatokat. Igen. Látod, Jana, minél kevesebb ember, annál jobb. Végre a békák ki vannak rúgva a suliba. Menjünk, élvezzük a pillanatot. Igen, Csajci, menjünk. Igen, focisták, ideje fizetni. Mi történt? Focisták, itt vagyunk. Focisták, gyertek ide. A barátnőitek majdnem kirabolták a kávézómat. Melyik kávézót? A kávézó helyén van. Na, ez mi lesz, lányok? Dima, látod, nagyon éhes vagyok. Csokit és kekszet akartam, és el akartam venni, de Ice azt mondta, hogy elloptam. Röviden, srácok, fizessétek ki ennek a kabzsi fiúnak. Ez 5000 forint. Érdekel, hogy milyen lesz a focisták reakciója. Figyelj, Smiley, ha elloptam volna valamit a kávézóból, kifizetnéd nekem? Nian, remélem nem vagy képes ilyesmire. Smiley, hát képzelj el egy ilyen helyzetet. Hát ha elloptad volna, attól függ, hogy mennyibe kerülnek. Mennyibe? Ezek a rudacskák 5000 rubelbe kerülnek. Nem fizetünk. Ajaj, srácok! Így, lányok, nincs szerencsétek. Ide kell hívnom az igazgatót. Az igazgató? Igen, az igazgatót. Oké, Ice, nincs szükség arra, hogy ide hívd az igazgatót. Lányok, én kifizetem ezt nektek, de ha még egyszer ez megtörténik, nem lesz megbocsájtva. Ki lesztek rúgva az iskolából. Ice, érintés nélküli fizetés. Köszi, Diana, te vagy a legjobb. Mi azt gondoltuk, hogy a fiúk ezt ki tudják nekünk fizetni. Vegyétek el a tiétek. Lányok, nem tudom Kostyát, de Dima elég kabzsi. Azonnal hozom a terminált. Békák, lehet, hogy mégiscsak viccel. Békák, szörnyűek vagytok, de sajnálok titeket. Igen, ha akarjátok, beszélhetünk velük rólatok. Nem, lúzerek, ez tényleg a vége, tényleg ki vagyunk rúgva. De nem fogunk csak úgy eltűnni. Küzdeni fogunk. Igen, muszáj küzdenetek. Ó, békák, még nem vagytok készen. Már le is szedtétek a ragasztócskákat a szekrényről? Már leragasztottuk, tudjátok. Megünnepelitek a kirúgásunkat? Még nem mentünk el. Mi nem, még nem ünnepeltünk, de majd otthon. Eddig sikerült szórakoznunk a szekrényetek takarításán. Ti kegyetlen patkányok. Tényleg ki lesznek rúgva. Kicsit még sajnálom is őket. Figyeljetek, lúzerek, nem kell minket sajnálni. Magatokat sajnáljátok, lúzerek. És takarítsátok össze a szemetet. Mi? Lúzerek, kopjatok le. Beszélnünk kell a békákkal. Oké, srácok, menjünk, nincs mit csinálnunk ezekkel a kígyókkal. Nincs miről beszélnünk veletek. Patkányok, békák, minden jót kívánunk. És van egy tanácsunk számotokra. Kezeket le. Oké, de van egy tanácsunk, hogy a maradjatok a suliban. Be fog jönni. Milyen tanácsot adhattok ti, két szegény patkány? Ne becsüljetek minket alá, békák. Oké, ha nem kéritek, hogy szeretitek. Elegem van. Várjatok! Mi az? Nincs más választásunk. Komolyan? Figyeljetek, békák, tényleg nem tetszetek nekünk. De továbbra is itt van valami más, a Newsik csapat, őket jobban utáljuk. Ez a tanácsotok? Értettük. Várjatok már! Oké, békák, mivel ki vagytok rúgva a suliból, a suli teljesítheti az utolsó kívánságotokat. Azok kívánságát, akik ki vannak rúgva. Mi? Igen, és ha a kívánságotok teljesül, köszönjetek el a sulitól. De ha nem, akkor itt maradtok az iskolában. Minden attól függ, hogy milyen a kívánságotok. Ez egy jó ötlet. Sok szerencsét. Úgy örülök, hogy a békák ki vannak rúgva az iskolából, ez olyan menő. Nem tudom, én sajnálom őket. Diana, te állandóan sajnálsz valakit. A békák ezt nem érdemlik meg. Oké, csajok, gyakoroljunk. Na, gyerünk. 1, 2, 3. Jó van, srácok, a passzolgatással kezdünk. 1, 2, H. G-Ö-Z-E-L-E-M. Győzelem! A Newsik a legjobbak! G-Ö-Z-E-L-E-M. Győzelem! A Newsik a legjobbak!
A mi sasaink a legjobbak! A mi sasaink a legerősebbek! A mi sasaink legyőzhetetlenek! Köszi, lányok! Lányok, megyünk! A legszomorúbb arcot vágjuk, és mit csinálunk? Megyünk, és azt mondjuk, Diana, kérlek, teljesítsd az utolsó kívánságunkat! G-Ü-Z-E-L-E-M Győzelem! Békák? Mit csináltok ti itt? Mit akartok egyáltalán? Na, gyerünk, nézzük azokat, akik ma kilettek dobva a suliból. Diana, kérdezni akarunk valamit. Kérlek, ne utasíts el minket. Ma vagyunk itt utoljára. Igen, békák hallgatnak titeket. Diana, azt akarják, hogy sajnáld őket. Diana, még csak ma tanulunk ebben az iskolában. És van egy kérésünk. Oké, békák, figyelek, mi a kérésetek? Azt akarjuk, hogy az iskola teljesítse az utolsó kívánságunkat. Hogy legyen mire emlékezni. Hogy csak jó emlékeink legyenek az iskolából. Miről beszélnek ezek? Mit akarnak? Így is ki lesznek rúgva, ha teljesüljön a kívánságuk. Emberek, valójában van egy ilyen szabály a suliban. Mindenki, aki elhagyja az iskolát, lehet egy utolsó kívánsága. Oké, lányok, valóban van ilyen szabályzat az iskolában. Kérjük a kívánságotokat. Na? Van még egy kérésünk. Ha a kívánságaink teljesülnek, akkor ma elhagyjuk az iskolát, de ha nem, akkor itt akarunk maradni. Diana, tudjuk, hogy nagyon jó lány vagy, kérlek. Kezdik! Oké, lányok, teljesítjük a kívánságotokat. Ebben az iskolában még nem fordult elő, hogy ne tudtuk volna teljesíteni a kívánságotokat. És muszáj lesz elmennetek. Emberek, már biztosan tudjátok, hogy 3 lány lett kirúgva a suliból. Ezek a békák. De az iskola szabályzata alapján teljesítenünk kell a 3 kívánságát. És muszáj ebben segítenetek. Békák, a 3 kívánság? A viselkedésükre való tekintettel én 1 kívánságot sem teljesítek. Na, lányok, most bárkitől bármit kérdezhettek. Érdekel, hogy a békák jó kívánságot találtak-e? Ha nem, akkor repülnek az iskolából. Csit, békánk, mondjátok a kívánságotokat, készen állunk arra, hogy halljuk. Már kitaláltuk a kívánságokat, Stella. Az én utolsó kívánságom, meg akarom csókolni Smite-t. Mi? Várj, mi? Diana? Igen, helyesen csinálják. De ma senkinek sem fogom megengedni, hogy megcsókoljon. Nem, ezek nem kívánságok. Nem bírod megcsókolni Smiley-kot, mivel ő az én barátom. Szóval a kívánságom nem lesz teljesítve? Nem tisztáztuk le a kívánságokat. Azt akarom, hogy adj egy medált. Békák, ez már túl sok. A lányok készültek. Érthető, hogy nem akarják elhagyni az iskolát. Ha nem teljesítik a békák kívánságát, akkor nem hagyják el a sulit. Az én medálomat? Blondi, megőrültél? Nem, ez ajándék volt. Nem. Szóval ez azt jelenti, hogy a kívánságom nem lesz teljesítve? Az én kívánságom, Diana, egy napig nyuszi pompon lány akarok lenni. Diana, hol az egyenruhád? Diana, ezek rossz kívánságok, senki sem gondolt ilyen kívánságokra. Békák, őrültek vagytok? Békák, menjetek ebből az iskolába mindenféle kívánság nélkül. Ez az iskola szabályzata. Diana, és? Csak egy kívánságot bírok teljesíteni, a tiédet, Zsófi. Tudok neked adni nyuszi egyenruhát, de a tiéteket nem fogom teljesíteni, főleg a tiéd, Stella. Smiley az én barátom, és kész. Igen, a békák maradnak. Igen, Jana, és tartoznak valamivel. Hát elmennek az iskolából, vagy nem? Épp sül a kifli, nem bírok sokat várni. Mike tanár úr, nem tudom, hogy ez hogy történt. Fogalmam sincs. Diana, ez azt jelenti, hogy lehetetlen elküldeni őket. Békák, megtaláltátok a megoldást, hogy ezt is tönkre tegyétek. Smiley, gyerünk, csókold meg Stellát! Ne, Mike tanár úr, Diana az én barátnőm, és én valójában nem tudok megcsukolni egy békát. Igen, békák, le a kalappal. Emberek, gratuláljatok! A békák maradnak. Békák, tartoztok nekünk. Diana, töröld el ezt a kívánságos szabályt. Le vagyok döbbenve, hogy a békák milyen kívánságokat találtak. Diana, valaki biztosan segített. Igen, ők nem olyan okosak. Hát szerencséjük van, hogy maradhatnak az iskolában. Emberek, le vagyok döbbenve. Nem tudom, hogy ezt hogy csinálták. Muszáj gondolkodnom rajta. Nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, nyomjátok meg a csengőt és várjátok az új részeket. Na, találkozunk. Sziasztok! I'm so handsome, all in Carmine's with my Benz, I'm so fancy, I'm so fancy. No romancing, got my baby and she ride, she make you vanish. No time to play, got book dates, had a plan, only had to wait. Always knew I'd make a way, send a bill, they send a pay. Keep it real, keep the record straight, keep it real, no time to fake.
authentic in my own lane. I am me till I'm in the grave.